Stúdiónk vendége Vicsek Anna Mária, a Vajdasági Pedagógiai Intézet szakmunkatársa, volt köztársasági parlamenti képviselő. Üdvözlöm Önt a stúdiónkban. Köszöntöm a nézőket. Véleményen szerint ma milyen a szerbiai oktatási rendszer? Elég nehéz pár mondatban összefoglalni mindazt, amit valójában a szakmai folyóiratokban is, meg a köztudatban is, ami él a szerbiai oktatási rendszerről, hiszen oly sok kritika éri, és olyan sok megfogalmazás éri azt vonatkozóan, hogy hogyan kellene megreformálni, akár szakemberek, akár laikusok is sok-sok mindent mondanak. Én néhány dolgot mindenféleképpen kiemelnék, ami tulajdonképpen azt jelzi, hogy milyen irányban lenne jó, hogyha elmozdulnának a dolgok, hiszen hogyha csak azt figyeljük meg, hogy milyen hatások érik a gyerekeket mostanában, gondolhatunk itt akár az egyszerű rajzfilmekre vagy játékokra, amelyeket a gyerekek játszanak, tele ingerrel, akár hangban, akár vizuális ingerrel, tehát a gyerekek ahhoz vannak hozzászokva ebben a mai számítógépes, tévés, televíziós világban, hogy folyamatosan ingerek érik őket. És ezért ugye teljesen egyértelmű, hogyha elképzeljük a klasszikus oktatási helyzetet, amikor a tanár a tábla előtt állva magyaráz, vagy a tudást adja át, ugye idézőjelben, hogy ez miért unalmas a gyerekeknek. Hát semmi hangzási, semmi látásbeli inger nincsen, ami ébren tartaná az ő figyelmét, és hát valójában ez volt az egyik mozgatóerő, ami arra ösztönözte az oktatással foglalkozó szakembereket is, de a tanárokat is, akik a gyakorlatban nap mint nap dolgoznak a gyerekekkel, hogy egyre több hókusz-pókuszt vessenek be az oktatás folyamán, tehát ezért jöttek létre ugye az interaktív táblák, a mindenféle interaktív tananyag, amikor videóbejátszás van a tananyagnak az illusztrálására, tehát nem csak a tankönyvet használják már ahhoz, hogy tanítsanak, hanem mindenféle mást is. Ugyanakkor viszont azt is nagyon-nagyon sokszor halljuk, hogy az iskola nem csak a tudásnak az elsajátítására és magamévá tételére kell, hogy hivatott legyen. Tehát nem arról kell, hogy szóljon, hogy én megtanuljam azt, amit a tanár nekem elmond. Tehát nem adatokat, számokat, képleteket, nem memorizálni kell, nem megjegyezni kell ezeket a dolgokat, hanem azt az információt, ami a rendelkezésemre áll, azt valamilyen módon feldolgozni és használni, megérteni. És éppen ezért nagyon sok olyan irányzat is van, ami olyan módszereket mutat be, amikor például a szövegből kivesszük az adatokat, és ezeket fel tudjuk dolgozni. Tehát nagyon-nagyon fontosnak tartom azt, hogy az iskola ne csak arra motiválja a gyereket, hogy memorizálva megtanuljon valamit, tehát ne a reproduktív, az ismétlő tudást részesítse előnyben, hanem a használható, gondolkodtató, elemző, analizáló, szintetizáló gondolkodást magába foglaló tanulást. És azt hiszem, hogyha belegondolunk abba, meg egy pici párhuzamot vonunk az internet világa között, akkor ugye egyértelmű, hogy most már nem arról szól a tanulás, és a tanulás a pszichológiai értelemben, ugye azelőtt valamikor az volt, hogy én információkat vagy ingereket fölveszek, érzékelem azokat, elraktározom azokat, és amikor szükség van rá, akkor arról számot adok, tehát ezt a tudást visszaadom, hanem most már inkább az, hogy letöltöm az információt, akár az internetről, akár a környezetemből, tehát letöltöm, valamilyen módon hozzáférhetővé teszem, feldolgozom ezt az információt, valamilyen új produktumot hozok létre, akár egy új dokumentumot megírok, vagy egy új prezentációt készítek, vagy egy új előadást, vagy tehát bármit, amivel bemutatom azt, amit én megtanultam, és végül ezt megosztom a többiekkel. Ugye ez a sharing az interneten az, amikor, tehát azért olyan gazdag ez az egész tudásbázis, meg azért olyan gazdag az internet, mert ott megosztások vannak, tehát amit én egyszer csináltam, azt megosztom a világgal. És azt hiszem, hogy ezt is tudomásul kellene venni, és az oktatási rendszerben ezt is így, tehát látni kell, hogy ez így működik. És nem utolsó sorban kiemelném azt is, hogy a pedagógusoknak manapság azért is borzasztóan nehéz a szerepe,
mert az iskolának valahol a jövőre kell felkészítenie a gyerekeket. Tehát arra kell felkészítenie, hogy majd 20-30 év múlva eredményes felnőtt legyen, és ő pedig akkor lesz eredményes felnőtt, hogyha a munkavállaló világban, tehát a munkaerőpiacon munkát tud vállalni, és a családját fent tudja tartani. Ehhez viszont az kell, hogy az iskola olyan szakmai alapokat adjon, amivel később majd munkát fog vállalni. És hogyha belegondolunk abba, hogy 30 évvel ezelőtt például milyenek voltak az IT technológiák, tehát a számítógépes technológiák, és milyenek most, illetve hogy hogyan tudom én a gyereket fölkészíteni egy olyan munkahelyre, amit 30 év múlva fog betölteni, ami ma még nem is létezik, hiszen nap mint nap szinte újabb és újabb munkahelyek, újabb és újabb munkavállalási lehetőségek születnek, akkor azt hiszem, hogy ebből is látszik, hogy miért nem az a fontos, hogy memorizálja és megjegyezze csupán a dolgokat, hanem hogy használni is tudja azt a tudást, amit magáévá tett. Tehát itt lényegében arról van szó, hogy önálló kutatást végezzen a diák a tanár segítségével, hogy utána későbbiekben szintén önállóan fel tudja magát találni. Többek között, igen. Hát azt hiszem, hogy ide hozzátartozik egy picit az is, hogy a mi oktatási rendszerünkben tantárgyak vannak, tehát különböző tantárgyak, amik osztályfokonként változnak, illetve bővülnek, és nem igazán van kapcsolat ezek a különböző tantárgyak között. Míg például a finn oktatási rendszerben, amelyet olyan sokszor említünk, és olyan sokszor összehasonlítási alapul veszünk, ami nem feltétlenül jelenti persze azt, hogy ezt egy az egyben át kellene, vagy át tudnánk is akár venni, de ott tantárgycsoportok vannak, tehát egy tudományos, vagy egy társadalomtudományos tantárgycsoport, és akkor azon belül tulajdonképpen a gyerek kiválaszthatja azt, ami az érdeklődési körének megfelel. Tehát sokkal nagyobb szabadsága van, akár középiskolában is már úgy válogatja össze a tantárgyait, mint a kreditpontokat az egyetemen, tehát teljesen más az oktatásnak a rendszere, viszont nálunk, ahol tantárgyak vannak, itt talán a projektmódszer az, ami egy kicsikét megközelítheti akár azt Milyen a projektmódszer? Hát a projektmódszer az azt jelenti, hogy valamilyen nagy témakör van, például az egészséges táplálkozás, és akkor a köré minden tantárgya saját magát, tehát minden szaktanár a saját magáét adja bele gyakorlatilag, illetve a gyerekek a saját érdeklődési körüknek. Aki jó rajzból, az vizuálisan hozzákészít valamilyen rajzot, vagy szobrot. Aki matematikából ügyes, az valamilyen matematikaszerű projektet, tehát akár kalóriát számol ki, tehát nagyon-nagyon sokféleképpen lehet egy projektmódszert feldolgozni, óriási szabadságot ad a gyerekeknek olyan szempontból, hogy a saját előtudásuknak, érdeklődésüknek, akár tehetségüknek megfelelően is hozzátegyenek a témához, és utána ezt megosztják egymással, tehát csoportban dolgoznak. Nagyon-nagyon fontos, hogy a kooperatív technikák, tehát az egymással együttműködés is benne legyen, hiszen most egy picit átnyúltam ugye egy másik problémakörre, hogy nem elegendő az sem ma már egy iskolában, hogy önmagam tanulok, vagy esetleg párban tanulok, hanem meg kell tanulni azt, hogy mi egy csapat vagyunk, és mindenkinek más-más szerepe van, nem egyforma szerepünk van a csapatban, hanem mindenkinek az ő magára legmegfelelőbb feladat jut, és ez azért is fontos, mert hogyha a kutatások eredményeit megnézzük, amelyek a munkahely elhagyásokra vonatkozik, vagy arra, hogy valaki jól érzi-e magát a munkahelyén, vagy nem, akkor tulajdonképpen azt mutatják az eredmények, hogy egy úgynevezett rossz munkahely, tehát ahol például kevés a fizetés, vagy nehéz a munka, még azt is szereti a munkavállaló, hogyha olyanokkal dolgozik együtt, akivel jól kijön, vagy akikkel jól együtt tud működni. Ugyanakkor egy jól fizető állás, egy olyan munkahely, ami másnak akár álomnak is tűnik, hogyha nincsen jó kapcsolat a munkavállalók között, akkor az pokollá tudja tenni az embernek az életét. Tehát az interakciók, az emberi kapcsolatok a munkavállalás terén borzasztóan fontosak lesznek, és ezt az iskolának is fel kell vállalnia, illetve fel kell tudnia vállalni, és fel tudni készíteni a gyerekeket erre.
Az elmúlt 4 évben ön parlamenti képviselőként tevékenykedett, főleg az oktatás területén. Milyen dolgokat lehetett kiharcolni, ami ugye a jövő útjára vezet ugye az oktatás területén, és hogyan? A parlamenti munkánknak az oktatás területére vonatkozó legnagyobb része valójában a parlament elé kerülő törvényeknek a követése volt, illetve azt néztük minden egyes esetben, hogy a kisebbségi törvényekkel, tehát a kisebbségvédelmi törvényekkel, akár a nemzeti tanácsokról, kisebbségi nemzeti tanácsokról szóló törvénnyel összhangban van-e, vagy a kisebbségek diszkriminációját tiltó törvényekkel összhangban van-e, és nem utolsó sorban, hogy a tartomány autonómiáját ne csorbítsa. Tehát amikor ezeket a dolgokat megnéztük, akkor tulajdonképpen olyan módosító indítványokat adtunk le minden olyan esetben, amikor úgy éreztük, hogy ezen módosítani kellene, vagy módosítani lehetne. Nagyon-nagyon kevés tere van annak, hogy a parlamentben valamilyen módon szakmai simításokat végezzünk, hiszen... Tehát lényegében említsük meg azért, hogy minden a törvényhozásban dől el, és utána folytatódik a gyakorlatban, ez így van valójában. Így van, igen, és a parlamenti köztársasági képviselőként tulajdonképpen több fokozat is van, vagy több időpont is van, amikor mi ráhathatunk egy bizonyos törvényre, de amikor már a parlamentbe kerül egy törvény, akkor már elég nehéz, tehát ahhoz nagyon-nagyon komoly pozícióban kell lenni, tehát a kormány részévé kell válni, vagy benne kell lenni ahhoz, hogy mi ott olyan irányban tudjuk módosítani a törvényt, hogy az mindenféleképpen jó legyen. Nekünk eddig nem volt államtitkárunk az Oktatási Minisztériumban, úgyhogy gyakorlatilag az a fokozat eddig most kiesett. Amit tudtunk befolyásolni, az volt, hogy a módosító indítványainkkal kapcsolatban tárgyaltunk a miniszterrel, illetve az államtitkárokkal. Nem csak leadtuk, és akkor vártuk, hogy azt elfogadják-e vagy sem, hanem nagyon-nagyon komoly gyomrozás, nagyon komoly tárgyalások folytak. De ami azt hiszem, hogy még ennél is fontosabb volt, az, amikor a kislétszámú osztályoknak a jóváhagyásáról kellett, illetve döntött a miniszter nem olyan módon, ami a magyar kislétszámú osztályoknak kedvezett volna, és akkor ez is egy nagyon-nagyon kemény folyamat volt. Ki szeretném emelni, hogy a Magyar Nemzeti Tanáccsal, illetve a Tartományi Oktatási titkársággal nagyon jó együttműködésünk volt, és mindenhova gyakorlatilag csapatként mentünk együtt, és minden olyan esetben, amikor ezekért az osztályokért ki kellett szállni, harcba kellett menni, akkor mi ezt együttesen csináltuk. Ami azt hiszem, hogy a törvényhozó, illetve a törvényt javasló, tehát a minisztérium felé is egy olyan képet adhatott rólunk, hogy itt a magyarságnak van egy olyan erőteljes érdekképviselete a Vajdaságban, ami az oktatás terén abszolút látható és mérhető erő. Ami még érdekes volt talán, az, hogy minden olyan esetben, amikor bármilyen kérdésünk volt, tehát a parlamentben ugye volt egy olyan lehetőség, hogy kérdésfeltevés a miniszternek, tehát amikor másként nem tudtunk hatni, akkor egy ilyen kérdésfeltevéssel próbáltuk felhívni a figyelmet arra, hogy van egy ilyen probléma, és akkor a válaszadásból gyakran a válasz, mi már tudtuk, hogy mi a válasz, csak hát teljesen más az embereknek a meglátása, meg más az értékelése a problémának, hogyha azt a miniszter ki is mondja, és írásban adja, hogy ez tényleg így és így van. Ami mindenféléppen a jövőre nézve egy nagyon-nagyon fontos előrelépés, hogy a magyar tannyelvű iskolákban ugye szerb nyelvet, mint nem anyanyelvet tanulnak a gyerekek, és ez eddig nem igazán működött úgy, ahogyan az a legjobb lenne. Erről többször is beszéltünk médiában, és itt a Mozaik TV-ben is beszéltünk erről részletesebben. És az, ami nagyon pozitív volt, hogy tavaly létrejött egy olyan munkacsoport az Oktatási Minisztériumon belül, ami ezzel a problémakörrel foglalkozik, és hát most
már várható, hogy lesz egy előrelépés, hiszen nemrég volt egy olyan szakmai összejövetel, ahol a standardokat mutatták be, ami az első lépés arra vonatkozóan, hogy majd létrejöjjön egy olyan tanterv a standardokra épülve, amire aztán majd a tankönyvek is tudnak épülni, és ami végre figyelembe veszi azt a vajdasági magyar specifikumot, hogy nem mindegy, hogy a gyerek Zentán él vagy Újvidéken, hiszen a tömbben élő gyerekek nem hallják minden nap a szerb nyelvet, tehát gyakorlatilag idegen nyelvként tanulják az iskolában heti 2-3 órában a szerbet, míg Újvidéken, Törökkanizsán, akár Becskereken is, ugye, ahol a szerbek vannak többségben, ott gyakorlatilag a gyerek kiskorában megtanul szinte automatikusan szerbül, hiszen nap mint nap hallja, és az iskolában ezt teljesen másképp kell tanítani. Erre eddig nem volt mód, a Vajdasági Pedagógiai Intézet már 2006-ban, tehát 10 évvel ezelőtt egy olyan differenciált tantervjavaslatot tett közzé, amit akkor meg is jelentettek kézikönyvként, tehát a tanárokhoz eljutott és valamennyire tudták használni, csak ezt az Országos Oktatási Tanács kell, hogy jóvá hagyja, hogy ez valóban tanterv is lehessen. Tehát ez 10 év alatt nem történt meg, de azt hiszem, hogy most ez a munkacsoport, illetve a standardoknak a megjelenése, ami most a hetekben fog végül is eldőlni, lehetővé fogja tenni azt, hogy akár a következő, tehát 2017-18-as tanévtől majd ez jól működjön. És hát nem utolsó sorban a külföldön megszerzett felsőoktatási diplomáknak a kérdésköre is szintén egy olyan probléma volt, ami volt is és maradt is, tehát az elmúlt 2 évben megszületett ugye az a felsőoktatási törvény, ami lehetővé teszi azt, hogy az ENIK-NÁRI központban könnyen, gyorsan kerüljenek elismerésre ezek a külföldi felsőoktatási diplomák. A gyakorlat azt mutatta, hogy valamivel több mint fél évvel ezelőtt, tehát tavaly októberben beindult ENIK-NÁRI központ elkezdte végezni a dolgát, de a fél év alatt még nem mutat olyan eredményt, hogy valóban 90 nap alatt megtörténnének ezek a diploma elismerések. Tehát ez is egy olyan történet, ami elkezdődött az elmúlt mandátumban, de mi továbbra is figyeljük majd és követjük, és több szinten is követjük és figyeljük, hogy hogyan zajlik, hiszen az a célunk, hogy minél több fiatal visszatérjen Vajdaságba, hogyha külföldön is tanult, és ennek a külföldi diplomáknak az elismerése egy nagyon-nagyon fontos előfeltétele. Mi a helyzet a tankönyvekkel? Az elmúlt év folyamán megszületett az új tankönyvtörvény, ami olyan újításokat tartalmaz, ami azt hiszem, hogy mindenféleképp pozitívnak tekinthető a kisebbségi tankönyvekkel kapcsolatban, és itt most teljesen új rendszer lesz, ami a tankönyvek jóváhagyását illeti, tehát a lépcsőzetes jóváhagyás az továbbra is lépcsőzetes marad és több fokozatú, viszont ami nagyon-nagyon fontos, hogy a Magyar Nemzeti Tanács most már gyakorolhatja majd azt a jogát, hogy felülbírálhatja egy olyan tankönyvnek a kéziratát, ami esetleg nem megfelelő. Tehát, hogy mindenféleképpen a Nemzeti Tanácsnak a jóváhagyása lesz szükséges a módosító indítványunknak megfelelően. És azt hiszem, hogy nagyon fontos azt is hozzátenni, hogy a vajdasági magyar tannyelvű oktatás az összes kisebbség közül azt hiszem, hogy a legjobban áll a tankönyv terén, hiszen gyakorlatilag, hogyha nem a szakközépiskolákat nézzük, mert ott még van probléma, tehát ott még hiányoznak szakkönyvek, viszont az általános iskolában gyakorlatilag minden tankönyv megvan, és amit én nagyon-nagyon pozitívnak tartok, hogy nem mindegyik tankönyv fordítás. Tehát ugye fontos az, hogy a vajdasági magyar oktatásban használt tankönyvek a szerbiai oktatási rendszernek, illetve a szerbiai tantervnek kell, hogy megfeleljenek, ezért nem lehet Magyarországról behozni a könyveket, hiszen nincsen 100%-os átfedettség a magyarországi meg a szerbiai tantervek között.
annak ellenére, hogy nagyon-nagyon jó kézikönyvekként és vagy kísérő tankönyvként, vagy plusz tananyagként használhatók azok a könyvek is, amihez szintén a Vajdasági Pedagógiai Intézetnek a jóváhagyása szükséges, illetve a nemzeti tanácsokat is ez ügyben kérdezik. Viszont nagyon-nagyon fontos megemlíteni, hogy itt a Vajdaságban olyan magyar tankönyvszerzők is vannak, akik az elmúlt évek során is tankönyveket írtak, és most ezzel az új tankönyv törvénnyel ismét lehetőség nyílik arra, hogy azokat a tankönyveket, amelyek eddig csak fordításban, tehát a szerb nyelvű tankönyvek fordításaként jelentek meg, hogy új tankönyveket írjanak, hiszen a mi pedagógusaink is annyi feladatlapot, vagy annyi plusz segédeszközt gyártottak már azért, mert tudják azt, hogy az ő tanítványaik hogyan tudják a legjobban elsajátítani a tananyagot, illetve hogy az ő tanítási módjuknak mi az, ami a leginkább megfelel, és ezért mindig is arra sarkaljuk a tanárokat, hogy ők maguk is írjanak tankönyvet, akár összefogva, hiszen akkor lesz a legmegfelelőbb a tankönyv, hogyha itt a Vajdaságban íródik magyarul. A Vajdasági Pedagógiai Intézetnek milyen szerepe van a pedagógusok segítésében, illetve továbbképzésében? Igen, ez is egy borzasztóan fontos szempont, hiszen nem áll meg a pedagógusoknak a tanulási folyamata, illetve a fejlődése sem, amikor elvégzik a tanítóképzőt vagy a tanárképzőt, hanem rendszeres szakmai továbbképzésre kötelezi őket a törvény is. És az, ami nagyon fontos, hogy a Vajdasági Pedagógiai Intézet ez a mostani pontozásos rendszerben 2007 óta szervez is akkreditált szakmai továbbképzéseket, illetve a kisebbségi nyelven zajló szakmai továbbképzéseket jóvá is hagyja. Tehát a Vajdasági Pedagógiai Intézethez fordulhatnak azok az iskolák, azok az oktatóközpontok, akik valamilyen témában, oktatási nevelési témában pedagógiai szakmai továbbképzést szeretnének akkreditáltatni, tehát jóváhagyatni. Viszont ez nem csak a minimum 8, maximum 24 órás akkreditált szakmai továbbképzésekre vonatkozik, hanem minden olyan szakmai találkozóra, képzésre, fórumra, konferenciára, kerekasztalra, tehát minden olyan szakmai összejövetelre, amit szintén akkreditáltatni lehet, tehát valójában amikor egy oktatási központ vagy egy iskola lead egy ilyen akkreditációs programot a Vajdasági Pedagógiai Intézetnek, akkor mi azt nézzük meg, illetve az a csoport szakember, akinek ez a feladata, hogy szakmailag milyen minőségű ez a program, illetve szakmai formai követelményeknek megfelele, és ennek köszönhetően akkor akkreditációs engedélyt kap 2 évre a szakmai program, illetve minden más olyan képzés, illetve fórum, amit felsoroltam az imént, ami szintén pontszámot hoz a pedagógusoknak. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, hiszen annak ellenére, hogy a törvények, illetve a törvényeknek a törvényekhez hozzátartozó szabályzatok vagy utasítások általában különböző feltételeket, illetve különböző szabályokat határoznak meg, hogy 5 év alatt 100 pontot kell elérni, vagy nem tudom én hány év alatt. Tehát ez általában változni szokott, de ettől függetlenül az a tapasztalatom, hogy a pedagógusok nem azért szokták elvégezni ezeket a továbbképzéseket, hogy pontszámot kapjanak, és hogy ezt le tudják, tehát hogy ki legyen pipálva, hogy megvan az adott pontszám, hanem azért, mert valóban nagyon-nagyon-nagyon minőséges szakmai továbbképzések vannak, amit gyakorló pedagógusok, gyakorló tanítók, tanárok, óvónők, illetve oktatási szakemberek tartanak, és ezek borzasztóan fontosak ahhoz, hogy az újításokat, tehát a szakmai újításokat megismerjék a pedagógusok, illetve hogy megoszták egymással az ő tapasztalataikat, hiszen itt is egy ilyen képzésen nem csak arról szól, hogy az előadó előadja, hanem a csoportmunkával a pedagógusok egymás közt is megosztják a tapasztalataikat. Zárszóként akkor próbáljuk összefoglalni azt, hogy milyen lenne az ideális
oktatási modell a jövőben itt Szerbiában, illetve a Vajdaságban? Azt hiszem, hogy nagyon sok mindent kellene ahhoz megváltoztatni, megjavítani, hogy az oktatásra azt mondhassuk, hogy teljesen jól működik. Az elmúlt időszakokban is voltak oktatási reformok, amelyeknek bizonyos céljai voltak. Én azt hiszem, hogy nagyon-nagyon fontos lenne a megalapozással foglalkozni, tehát a 0-tól 3 éves korban, hogy a gyerekeknek a korai fejlődése olyan legyen, ami megalapozza a későbbi fejlődésüket, és ezt nem feltétlenül csak a bölcsődei rendszernek a megreformálására gondolok itt, hanem a szülőknek a tájékoztatása, olyan játszóterek vagy játszóházak kialakítása is akár, vagy olyan tanácsadóknak a kialakítása, ahol a pici babáknak a fejlődésének követésével, illetve tanácsadással találkozhatnának a szülők arra vonatkozóan, hogy jól fejlődik-e a gyermekük, illetve hogy hogyan kellene fejleszteni szükség esetén. Tehát azt hiszem, hogy ez lenne a legeslegelső lépés, és akkor a másik extrém, illetve a másik véglet pedig a tanítóképzés, illetve a tanárképzés, a pedagógus szakképzés, mert azt hiszem, hogy az egyetemen, tehát ugyanúgy, ahogy ugye mondtam, hogy föl kell készítenünk a gyerekeket arra, hogy majd 20-30 év múlva milyen életet élnek. Azt hiszem, hogy a pedagógusokat még nehezebb fölkészíteni arra, hogy hogyan készítsék föl a gyerekeket, hogy majd 10 év múlva, 20 év múlva hogyan tanítsák őket, hiszen borzasztóan gyorsan változik a világ. De itt nem csak a mindenféle kommunikációs, információs technikáknak a használatára gondolok, hanem az alapoknak az elsajátítására. Tehát logopédusként, meg fejlesztőpedagógusként látom azt, hogy mennyire fontosak a részképességek a megfelelő fejlődés érdekében. Tehát az, hogy a hallási észlelés, a látási észlelés, a tapintás, az emlékezet, a sorrendiségnek az észlelése és reprodukálása, csak hogy néhányat említsek ezek a részképességek közül, hogyha egyetlen egy is gyengébb, mint a többi, akkor a gyereknek már nehézsége lesz az első osztályban az olvasás elsajátításával például. Hogyha viszont az összes óvónő, az összes tanító, az összes tanár, aki elvégzi az egyetemet, megtanulja az egyetemi 4 év alatt, vagy 6 év alatt, hogy mit jelentenek a részképességek, hogy ő a mindennapok során hogyan tudja őket fejleszteni, hogyha felfedezi azt, hogy ez nem csak kifejezetten a logopédiáról, vagy fejlesztőpedagógiáról, vagy gyógypedagógiáról szól, hanem minden egyes feladat, amit a gyereknek ad, az valamit fejleszt. Tehát csak ennek a tudatosságnak a bevezetése már azt hiszem, hogy csodákat tenne az oktatásban, hiszen olyan alapokat, olyan konkrét alapokat adna a gyerekeknek, amivel aztán a továbbiak során bármit el tudnak sajátítani. Tehát bármi, ugye is akkor a szövegértés, a matematikai képességek, az íráskészség, minden olyan képesség és készség megfelelőképpen fejlődne, hogy nem lenne szükség úgymond plusz rásegítésre, hiszen az inkluzív oktatással most egy borzasztóan nagy probléma van jelen szintén az oktatásban, hiszen azok a tanárok, akik elvégezték a tanítóképzőt, a tanárképzőt, ők arra lettek kiképezve, hogy egy átlagos gyereket 20-25 fős létszámmal hogyan tanítsanak, és az teljesen rendben is van, de a mindennapi gyakorlatban azt látjuk, hogy az osztályokban egyre több az extrém gyerek. Tehát egyre több a tehetséges, aki viszont nem tehetségesként ismerhető fel, hanem viselkedés problémásként, vagy hiperaktívként, vagy akármilyen módon kilóg a többi közül, és hát ott vannak azok a gyerekek, akik valamilyen szinten gyengébbek, lehet akár az értelmi szintjük teljesen átlagos is, de valamilyen szinten, valamilyen okból kifolyólag, valamilyen területen viszont gyengébbek. Tehát borzasztóan nehéz manapság
manapság ezekkel az extrém gyerekekkel dolgozni egy csoporton belül, hiszen az osztálylétszámok akkorák, amekkorák, ha szerencsénk van, akkor ugye egy magyar tannyelvű iskolában 15-20 fős a létszám, tehát kisebb a létszám, és akkor egy picit könnyebben oda tudunk hatni ezekre a gyerekekre. De azt hiszem, hogy tehát ezek olyan dolgok, amire mindenféleképpen nagy hangsúlyt kellene fektetni, és akkor ugye, hogyha ez a kettő meg lenne, tehát hogy alulról építkezve a piciket rendbe hoznánk, úgymond jól fejlesztenénk, aztán az óvodában ugyanez folytatódna, hiszen az óvónő képzés, vagy az óvodapedagógus képzés azt adná, ami szükséges, akkor hosszú távon azt hiszem, hogy sokat segítene ez az oktatáson, és hát nem utolsó sorban a szakmai továbbképzéseknek a fontossága is itt jön be, hiszen olyan módszereket, technikákat sajátíthatnak el a tanárok, ami felpesdíti vagy színessé teszi a mindennapos tanórákat. Ugyanakkor viszont nem biztos, hogy elég egy 24 órás képzés ahhoz, hogy egy bizonyos technikát elsajátítsanak, tehát megint csak visszatérhetünk a tanárképzésre, hogy jó lenne, hogyha tehát ott történne meg a nagy változás és a nagy reform, hogy olyan újításokat, meg olyan technikákat sajátítsanak el ott a tanárok, amit aztán a mindennapok során ki tudnak használni. Reméljük, a jövőben így lesz. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm a lehetőséget.